Bemutatom az új FIFA 15 Champions League kártyáimat egy vágás. Én lennék a vágás után. Bocsánat, csak közbeszek, jó? Na bazd meg! Na bazd meg! Na! Ilyen dobozban van. Tudjátok a csápolót dobozni. Nem tudod, nem tudom hol van. Lehet, hogy ott valahol hátra megyek. Tehát, hogy abban, hogy ebben van, benne nem hiszem, hogy odáig ellátok, az ott az, ahol van az ujjam, az. Ahol van a zöld kosárna, meg a macskám. Ott a bucó, az bucó, és ott a kosár. Nem a tévé, nem a tévé, az, a faszom. És akkor megmutatom a csillagosaimat. Tiszta csillagos. Defensív rock. Philipp Helder, Malmö. Landsdamak. Thomas Müller. Tevez. Evra. Llorente. Megint Tevez. Filipe Melo. Semikaja. Ricardo Carvajal. Mi a faszom, meg Pierre-Emerick Aubameyang. Sato Sirigu. Filipe Santana. Az meg Mario Balotelli. És mami Bolta. Lazar Markovic. Ez megeszem volna. Mi? Tosic. Shevchenko. Kabay. Eriksson. Na bazd meg! Eriksson. De most más a háttér, meg más a szín, meg nincsen világos, meg nincsen lámpa, és ez az én szobám, ott meg nem az én szobám. Olkám. Olson, csak mindegy. Pjanic Master. Totti. Gervinho. Visanti. Keita. Fernando. Ismét Fernando. Ja, látják, hogy teszem a izé dobozba. Salah. Cahill. Látjátok, nincsen benne. Bender. Reus. Schatzler. Kurvanyát megálltok, bement. Lima. Az utolsó kedvenc kapusom. Luisio. Arthur. Megint Arthur. Neuer. Rafinha. Megint Rafinha. Thomas Müller. Bocsánat. Torpak. Berarabi. Rakitic. Megint Rakitic. Sanago. Koscielny. Megy. Megint Sanago. Chamberlain. Constant. Proto. Serero. Mindjárt vége. És mindjárt vége. Virgver. Esküszöm, olyan húgyszag van. Clanson.
Czech Moszkva logó, Benfica logó, még egyszer logó, Klinsen, és a legjobb kedvenc kapusom az Ajax Klinsen. Szóval ennyi lenne ez a videó, sziasztok!